Üdvözlöm Önöket! Június 4-én szerda este 9-kor is lesz Bóta Café. Egy karizmatikus művésszel várom Önöket. Színésznő, rendező, a Víg Színház igazgatója. Ebből már ki is találták, hogy Eszenyi Enikőről van szó, akit mindannyian ismernek, és aki végigjátszotta a világirodalom és a magyar irodalom számtalan főszerepét, és egészen izgalmas előadásokat is rendez. Tehát akkor június 4-én, szerda este 9-kor a nagyszerű Eszenyi Enikővel várom Önöket, várom a telefonjaikat, a Skype-jaikat, és megint lesznek ajándékszínház jegyeink is. Viszontlátásra!